Sziasztok! Itt a West Virginiai reggelen. Ezt a vizet azért vidd el. Feri most kezdi meg a második nagy mászását a mai napon itt az Edge-ben. Folyamatosan frissítjük. Szerencsére jó az időjárás. Meleg van ugyan, ez a 28 fok már reggel. Vagy hát reggel, hát nehéz azt mondani, mi a reggel. 3-4-10 van. De már 28 fok van azért itt is, de a fák árnyékot adnak, és ez nagy könnyedséget ad a Ferinek is, illetve nekünk is, mint frissítés során. Most szerencsére nem direkt falóban veszik fel a beszélgetést, hanem leapfrogot tudunk itt alkalmazni. Ez azt jelenti, hogy megállhatunk az útszélén, és ráfutásból, mint ahogy az előbb láttátok, lehet feladni a frissítőket. Ja, igen, tényleg egy csodaszép kis patakpartján vagy folyópartján sikerült megállni. A West Virginia, ez nagyon szép erdős terület lett, igaz, Karesz újra? Ez gyönyörű. Most nem tudom, hogy lehet-e hallani így, hogy nincs rajta a mikrofon? Lehet hallani. Az ablakot, ha fölhúzod, akkor van egy cél. Én is mindenkit 11. nap? 11. napot kezdtük most, igen, jól mondod. Tehát, hogy miért hagytuk ki ezt a nem tudom hány napot? Hát ezt a nem tudom hány napot igazából... Hát, jó, fogjad akkor te a kamerát. Hát igazából, hogy miért is hagytuk ki, ez egy jó kérdés, mert csináltunk volna máskor is, csak nagyon meleg volt. Illetve hát inkább úgy jöttek ki a napok, hogy nagyon nehéz helyeken kísértük a Ferit, tehát főleg autópályák voltak, illetve olyan szakaszok, amikor direktbe kellett követni, hogy úgy gondoltuk, hogy ott inkább nem podcastezünk, hanem nagyobb figyelmet fordítunk a vezetésre és a Ferinek a frissítésére. Napközben pedig olyan hőség volt, hogy hát az embernek a létfenntartás még az autóban is kérdéses volt és nehéz volt. Hogy átjöttünk, talán Missouriba csináltunk utoljára podcastet, hát ott elhagytuk a St. Louis-t, ami egy ilyen nagyon kettős város volt, vagy lehet, hogy erről meséltünk, most nem emlékszem már pontosan. Összefolynak a dolgok, az szerintem az még pont elmaradt. Igen, nagyon-nagyon egybe folynak így a nappalok, meg az éjszakák is nyilván. És St. Louis azért volt nagyon kettős, mert reggel, ilyen 5 óra, fél 6 fele kerültük el vagy hát haladtunk fölfele a város fele. Hát egy hasonló jellegű úton, mint ez volt, de reggel 5 fél 6 között olyan forgalom volt ezekkel a nagy truckokkal, illetve pick-upokkal, úgy mentek ott, hogy az ami elképesztő. És ott a vezetési kultúra az nem az osztrákokhoz hasonlított, hanem inkább, nem is tudom, Törökországhoz lehetett hasonlítani a város egyik felén, még a másik felén ott már egyre barátságosabbak voltak az emberek. Tehát még el nem értük a várost, addig ledudáltak minket, leszorítottak, nagyon-nagyon veszélyes volt, mert ugyanígy szűk patka volt, és egyszerűen nem lehetett megoldani a direkt követést, hiszen ott úgy kellett volna csinálni. Úgyhogy a végén már azt csináltuk, mivel voltak nagyobb emelkedők is, hogy inkább lemaradtunk, és akkor a Ferit talán könnyebben így meg tudták előzni, és akkor mi utána mentünk, de hát volt, hogy 30 autó kb. 5 perc alatt felsorakozott mögénk, és akkor utána ugye nehéz volt újra besorolni, tehát azért ez se volt annyira jó dolog így. Na aztán Missouri után következett Indiana, ami egy nagyon érdekes kis állam volt, Illinois, most lehet, hogy font fordítva mondtam, most már nem is tudom, hogy voltak sorrendben. Te emlékszel? Szerintem, hogy emlékszem. De ennyi nap után majd szerintem akkor fogom tudni, hogyha ezeket így újra megnézegetem térképen, de összefolynak a napok. Tehát 11. napon vagyunk, és tényleg így, hogy mi volt az 5. vagy a 6. napon, ezt majd onnan fogom tudni, hogy visszanézem ezeket a videókat. Illinois, vagy mi az Indiana, az miből volt neked legizgalmasabb, meg legérdekesebb? Mi volt az, ami mindenhol, Indiánában, ahol mentünk, a kukoricatáblán és a szójatáblán kívül közös volt? Hát, hogy akkora területek voltak lenyírva, tehát minden füvesítve volt, a világon minden, és tényleg egy ilyen komolyabb családi háznál 4-5 hektárnyi terület, frissen nyírva. Hát hasonlóan, mint itt, csak még profibban. Csak még profibban, és még szebben, és még mintásabban. Valami egészen elképesztő méreteket öltött. Ez az igazi amerikai álom volt az a rész, tehát hogy ilyen gyönyörű nagy házak, és körülötte esetleg egy ilyen nagyon jelképes fehér kis kerítés, és azon kívül pedig gyönyörű gondozott gyep. Ami azon kívül ezért szimpatikus volt, hogy a legszebb, legnagyobb fákat legalább meghagyták, és gyönyörűen azokat is
körbeszegélyezték. De tényleg én ilyent eddig csak maximum ilyen prospektusban láttam, meg úgy el tudtam képzelni. Gyönyörű füvek vannak, akár Tamásiban is, de ekkora terület egyszerűen elképzelhetetlen, hogy valaki értelmesnek találja azt, hogy tényleg ilyen 300x200 méteres területen... Ne csak engem mutasd, hogy milyen szép helyen megyünk fel. Folyamatosan mutatok mindent, Péter. Tehát 300x200 méteres területet a háza körül folyamatosan lenyír ilyen centiméterre, és ez nem egy-egy háztartásnál volt jellemző, hanem inkább azt tettük szóvá, ha mondjuk 10 km alatt találtunk egyetlen egy olyan házat is, ahol nem frissen volt nyírva a fű. Igen. Hát most, hogy tényleg a sorrendet most meg vagyok zavarodva, de talán Illinois volt előbb, és utána Indiana, és hát ugye nyilván ezek is ilyen mezőgazdasági területek voltak, de azért átmentünk szerencsére egy-két ilyen hegyi vidéken is, ami egy kicsit ilyen erdősebb volt, az is izgalmas volt. És akkor következett Ohio, ami tényleg szintén egy csoda volt, igaz? Az egy hasonló, jól erdősített terület. Ott is voltak mezőgazdasági területek, amik számomra nagyon érdekesek voltak, de ugyanígy dimbek, dombok, hegyek, völgyek. Én alapvetően Ohio-ban elég otthon éreztem magam. Igen, egy nagyon dunántúli stílus volt. Aztán utána kicsit utána olvastam, és láttam, hogy ennek egyébként az is lehetett az oka, hogy nagyjából egy Magyarország területnyi és Magyarország lakosságnyi államról beszélünk, és nem az volt, mint a nagyon középső államokban, hogy tényleg ilyen 50 kilométerenként találkozott az ember egy emberekkel, hanem egy normális település szerkezet volt. Tehát tényleg ilyen 5-10 kilométerenként volt egy kisváros vagy falu. És nagyon rendezett vidék volt ott is. Abszolút, és egyébként ugye nagyon nagy mennyiségben ugye németek leszármazottai laknak ezekben az államokban, tehát ez azért nem lehet szerintem véletlen. Itt most megállunk. Akár Indiana. Megállunk, egy kicsit bevárjuk a Ferit. Nagyon jó kis helyek voltak, nekem nagyon tetszettek, tehát ez a Nyugat-Virginia, ez egyelőre viszi a prímet. Illetve ugye az is nagyon jó, hogy itt végre olyan útvonalon megyünk, ami élvezhető kerékpáros szempontból is. Hát a Feri mondjuk biztos nem ezt mondaná, hogyha most megkérdeznénk, hogy mennyire élvezi, hiszen azt kell mondani, hogy ez a 9-10-12% az egy ilyen átlagos itt fölfele, és azért a versenynek ebben a szakaszában, tehát most azt lehet mondani, hogy van vissza körülbelül 580 km, a Feri ugye 11. napján van most éppen kint, azért ezek tudnak fájni, főleg úgy, hogy most egymás után megmászik körülbelül a Feri 2 kékesnek megfelelő szintet egymás után. A környezet gyönyörű, meg csicseregnek a madarak. És akkor ilyenkor mi szokott történni? Megállunk ugye egy olyan helyen, szabályosan a fehér vonaltól, legalább 2 méterre. Ki kell rakni a vészvillogót, azt még elfelejtettem, ezt mindjárt kirakom. És ilyenkor próbálunk előkészülni egy kis itallal, elemorzsiával. Van nálunk 2 hűtőtáska, amiben majd most kell újra jeget rakni, hiszen az éjszakát úgy szoktuk megkezdeni, amikor átveszük a Ferit, hogy nem rakunk bele jeget, hogy minél kisebb vízmennyiség legyen a hűtőbe, hiszen az is csak koszolja. Hát vettünk egy műanyag hűtőtáskát a Walmartba, azért az jobban működik, ez pedig ahol a lakókocsit béreltük, ott hagyták azon a ponton, és onnan lehetett ingyenesen elhozni. Ez egy egyszerű hungarocell egyébként, hogyha vettük is volna, az se lett volna rengető dolog. Ez arra jó, hogy a kulacsokat, illetve egyéb más dolgokat, csokoládét egy kicsit hűvösen tudjunk tartani. Lefagyasztjuk a kis fél literes vizeinket, és akkor az a jégakú, a másik táskába, abban pedig jeget szoktunk venni, és azzal hűtjük. Ilyenkor várakozás van. Hát ez a frissítés, ez most nem a tankönyvi példa lesz, de nagyjából úgy néz ki a sor, hogy víz, izotóniás ital, na idáig jók vagyunk, és akkor utána jönnek a kis csavarok, alkoholmentes sör, kakaó, ugye mi más, mint kakaó, és akkor különböző cukros üdítők, amiket ugye egyébként én nem pártolnék, de tényleg olyan magas a cukortartalmuk, hogy hát ehhez a kis dombocskához energiát szolgáltatnak.
És akkor ilyenkor van arra lehetőség, hogy egy picit fussunk a Ferivel. Ennek elsősorban nem az a szerepe, hogy ezzel most másodperceket takarítunk meg neki, hogy annyival előbb megkapja az italát, hanem inkább mentálisan őt egy kicsit segíti. 11 napja van úton, 11 napja tulajdonképpen csak a legszükségesebb ideig állhat meg, azon kívül folyamatosan neki feladata van, dolga van, és nagyon monoton. Tehát azért egy olyan napi 16-18 órát biztosan kerékpáron tölt, és körülbelül 26 tölt kerékpározással. Ugye a kettő közötti különbséget az adja, hogy azért közben többször megáll, de akkor is ott van, kerékpáros ruhában van, úton van, nem egy nyugodt helyzetben, és azért a kommunikációnak a többsége az maximum annyi, hogy most jobbra kell menjen, vagy balra. Ugye főleg az elmúlt néhány napban volt egy-két olyan terület, hogy egyszerűen az ő GPS-e nem tudta normálisan mutatni. Hát ketten az autóban alig tudtuk kitalálni, hogy mit szeretnének itt, vagy mit gondolnak itt a szervezők, hogy ezt hogyan is kéne nekünk csinálni. A 4 sávos autópályán besorolni a 4. sávba azért az úgy izgalmas volt. Igaz? Tehát, hogy azt megoldani úgy, hogy forgalomba. Hát, ilyenkor van az, hogy most az embernek szerencséje van, vagy nem, hogy mikor érkezik oda az adott szakaszhoz. Nem csak a természeti kihívásokkal kell, tehát mondjuk a széllel vagy esővel kell ilyenkor számolni, hanem a forgalom is ugye egy hatalmas tényező lehet, hiszen egy városba is, hogyha éppen egy csúcsforgalomba érkezünk, ugye, hogyha például direkt követés lenne az adott szakaszon, akkor nem lehet elhagyni a ferit, tehát akkor a ferinek ott kell állni a dugóba velünk, vagy hogyha bármilyen baleset van, utakadály, ilyesmi. Volt szerencsénk olyan szempontból is, hogy pont egy balesetet még a srácok vitték a Zsolt meg a Feri a Szönyi Ferit, és így akkor pont el tudtak menni a baleset mellett, és így akkor nem kellett megállni, mert egyébként lehet, hogy lezárták volna az utat, és akkor ott kellett volna áldogálni, lehet, hogy órákon keresztül. Nyilván ezt az időszakot is ki lehet használni pihenésre, feltöltődésre, étkezésre, egyéb dolgokra, de attól függetlenül itt a versenyszervezők nem biztos, hogy adnak jóváírást emiatt, hogyha egy ilyen eset történik. Illetve, amit említettem, például most ez a reggeli 5 órás forgalom Szent Louis előtt, hogyha az ember legközelebb elejár, akkor messze kerülje el, mert nem is gondoltuk, hogy már 5 óra, fél 6 fele ekkora forgalom van ott, és kegyetlen volt. Tehát nem az volt, hogy mint utána, meg a rákövetkező államokról nagyon előzékenyek az emberek, akár 5-6 mérfölddel is követnek minket hosszú időn keresztül, de ugye szabály szerint el is kell őket engedni, tehát nem lehet, hogy sorakozzon sok autó mögöttünk, tehát el szoktuk őket engedni, de nagyon türelmesen és előzékenyen viszik ezeket végre. És nem úgy, hogy mint Szent Louisba a gázfröccs, igaz? Valamit muszáj megmutatnom, tehát hogy építik itt az utakat. Ezt nézzétek meg. Na, hogy építik? Hát ja, egy NASCAR pálya. Egy NASCAR. Egy kanyar, ez egy kulacs. Jó. És ez igen. És kb. A hajtűkanyarokat is úgy lehet bevenni lefele, mint hogyha, nem is tudom, NASCAR sofőr lennék, úgy éreztem magam lefele az előbb. Elképesztő, tehát nem olyan nagyon bonyolult a dolog, ívet vagy dőlést kell adni a kanyaroknak, és akkor nagyon jól lehet ezeken menni. Egyébként jellemző a helyi közlekedésre, hogy mindenkinek nagyon erős autója van, és ezt az erőt úgy használják, hogy a megfelelő sebességet azt irgalmatlanul gyorsan elérik, függetlenül attól, hogy mekkora autóról beszélünk, de annál gyorsabban egyébként nem mennek, vagy minimálisan mennek gyorsabban. Tehát ahol 110-zel lehet menni, ott tényleg 115-nél én nem nagyon láttam, vagy max 120-nál többel nem láttam menni ember, de mindenki úgy gyorsít 120-ig, mint hogyha az élete múlna rajta. Illetve ami érdekes, hogy itt a kamionok sem 80-nal mennek, hanem tulajdonképpen amennyivel akarnak. Meg hát ugye vannak ezek a pick-up szörnyek, amik tényleg most már olyan vontatmányokat lát az ember ezekkel kapcsolatban, hogy nem hiszek a szememnek. Múltkor 4 darab ilyen nagy szalmával megrakott pótkocsit húzott egy ilyen pick-up. Tehát én otthon traktort nem láttam még ilyen szerelvényt húzni. És ezt közúton csinálta. Tehát igazából én azt mondom, hogy ilyen nyerges vontatókkal járnak itt az asszonyok bevásárolni, vagy nem tudom, egészen elképesztő. Ugye nekünk egy több mint 5 méter hosszú autónk van,
ez a Ford Explorer, és ez itt egy kis autónak számít. Tehát, hogyha valakinek esetleg ez a modell nem annyira ismerős, ez egy nagyjából ilyen X5-ös BMW, meg Q7-es Audi méretkategóriája, és itt nem számít ez egy nagy autónak. Abszolút nem. Tehát egy Volkswagen Touaregnél nagyobb. A Ferinek. Nagyobb autóról beszélünk, és ez itt nem számít nagynak. Ez itt egy ilyen kis bevásárló autó. Ha ilyet látunk valakinél, akkor azt mondjuk, hogy ő egy ilyen visszafogott ember. Ugye ez 2300 köbcenti, 310 lóerő, de ez is egy olyan autó, hogy igazából az 5. napon jöttünk rá, hogy ez erős. Igen. Mert nem nyomod le úgy a gázpedált, mert csak mész a forgalommal, és akkor derül ki, hogy úristen, hát ez egy brutálisan erős autó, amit egyébként úgyis csak a gyorsításukra lehet kihasználni, mert például az autókat, vagy az utakat ennek szellemében úgy építik, hogy nagyon rövidek a felhajtósávok. Főleg a kisforgalmú, gondolom ezt fölmérik előre, hogy hol kell, kisebb forgalmú helyeken csak egy stoptábla van, és semmi gyorsítósáv, semmi nincs az autópályán, vagy hát nem autópálya, inkább ezek autóutak, mert autópályán azért tényleges amerikai autópályán nagyon minimálisat megyünk, de egy autóútnak otthon megfelelő sztoriba igazából ott egy stoptábla, és fölhajtasz, amikor akarsz. Figyelj, én fölteszek egy kérdést, és utána egy kicsit lesétálok, mert szerintem nagyjából fog jönni a Feri. Addig válaszold meg. Hogy állunk most a versenybe? Szerintem és itt a mi buszunk. Integetünk egyet nekik. Mennek tovább a következő time stationre. Sziasztok! Menjetek csak! Jól érzitek magatokat? Sose volt ilyen jó. Jön a kamion, úgyhogy menjetek! Menjél! Na, ez egy ilyen kis intermezzo volt, mert kb. Mikor hagytuk ott őket. Na, itt lehet hallani akkor a hangot. És nem sokat gondolkodott a kamion se, hogy gázfröccsöt adott, ezt most jó bemutattuk így, ezzel nem is volt pedig betervezve, hogy a srácok untútól érnek minket. De igazából... Miért mondod, igazából 6-szor jön fel itt a kamion, kértük, hogy szépen fölle menjen. Na de fölteszem a kérdést, hol tartunk a versenyben, hogy áll a Feri, és mik a kilátásaink? Jó, addig én lemegyek és frissítem. Jó, majd azt veszem, ahogy próbálsz fölfele futni, mert azért már egy párszor futottál mellettem. Hát igazából ott tartunk, hogy a 11. napot kezdtük meg, és ahogy említettem, most már, hogyha beérünk, ha jól emlékszem, akkor lesz vissza talán ilyen 550 km, vagy 510 km, azaz viszonylag jól állunk. Most az a terv, hogy próbáljunk elérni Atlantic Cityig a 12. nap végéig. Hát most bízunk benne, hogy sikerül is, hiszen most próbáljuk a pihenő időket lerövidíteni. Na, itt például egy kis szénaszállítás, de most ezt úgy képzeljétek el, hogy láttunk ilyet úgy, hogy már 3-4 is egymás után volt kötve, és úgy húzta. Ez egy kisebb pick-up volt most, tehát ez egy otthon is megszokott méretű pick-up volt. Visszatérve akkor a versenyre, hogy próbálunk beérni 12 napon belül, ezt most úgy próbáljuk tenni, hogy a Ferinek is ugye nyilván van egy mozgási sebessége, amivel tud haladni, most itt fölfele azért lassabb, de lefele azért vissza tudja adni ez a sok lejtő az itteni lassúságot, és a pihenőidőket próbáljuk csökkenteni. Tehát most nem lesznek már olyan hosszú alvások, illetve, na, vannak itt is érdekes figurák. A cipőjével fékezett a fiatalember, kanyar előtt. Tehát a pihenőidőket próbáljuk csökkenteni, tehát most már nem lesznek ilyen 3 órás alvások, illetve valószínűleg a lakókocsit is egyre kevésbé fogjuk igénybe venni, mármint hogy a Feri. A segítők próbálunk majd abba pihenni továbbra is, de a Ferit próbáljuk majd úgy vinni, hogy a pályán kint aludjon, esetleg az autóba, vagy egy árnyékba, egy pokrócon, mert azt vettük észre, hogy azért nagyon sok idő elmegy azzal, hogy rákészülünk ott az alvásra. Nyilván eddig nagyon nagy szükség volt erre, hiszen mentálisan is azért feltöltődött ebben a Feri, nem csak az, hogy az alvás, meg egyéb dolgok miatt, hanem a beszélgetés, és ahogy akar ezt korábban említette, az is, tehát az, hogy másokkal beszélget, másfajta ingerek érték, az nagyon sokat számított. Ami ugye nagyon-nagyon nehéz ebbe az egész versenybe, amellett, hogy mind fizikálisan
nagy megterhelés, az a mentális terhelés. Főleg mondjuk egy autópályán menni, vagy hát bocsánat, autóúton menni, és a folyamatos zajt hallgatni, az kegyetlen tud lenni. Tehát látszik is egy ilyen szakasz után, amikor megáll, főleg este, hogy egyszerűen azt se tudja, hogy mi van, vagy hol van. Teljesen összefolyik neki a verseny. Itt éppen egy bíró ment el, vagy hát mondjuk azt, hogy bíró, hiszen már többször találkoztunk vele, és ez egy, nem is tudom, hogy hova valósi figura, és ő is teljesítette a remet 2011-ben. Érdekes volt, mert megálltunk egyszer, és akkor jött így a lakókocsiba, nézte, hogy mit süt vagy főz a Szilvi, és akkor így beszagolgatott, ugye valamilyen, nem is tudom, valamilyen lecsószerű ilyen kolbá. Tessék? Lámpát kell csinálni. Ja igen, lámpát kell cserélnünk, mert közben lemerült az első lámpa, mindjárt hozom az aksit. És kérdezte, hogy a Feri mikor csinálta meg a remet. Mondtuk, hogy 2010, azt mondja, gondolta, hogy valami hasonló lehet, mert ő is megcsinálta. Tehát, hogy azért itt ilyen bírók vannak, akik részt vettek már a remen, és szerintem ez nagyon-nagyon fontos, hogy a bíró is, aki itt most például elment az előbb ezzel a pick-uppal, tudja azt, hogy mit élhet át a Feri egy ilyen versenyen. Az, hogy éjszaka mondjuk az autópályán vagy bárhol haladva, mit jelent az, hogy folyamatosan... Igen, itt van, gyere. Zúg az autó a füledbe. Na, itt megállunk egy aksi cserére, hiszen lemerült az első lámpa, folyamatosan kell világítani nappal is és este is. Na, nem számoltunk ezzel. Hogy érzed magad itt, milyenek ezek a dombok? Ezek szépek. Szépek. Egy olyan magas hegyi környezet van, abszolút oxigén hiányos a környezet számomra. Hát 1200-ra megyünk megint föl, azt hiszem. Jössz, Karesz? 1200 méterre megyünk fel, vagy hogy van? Nem, nincs annyi, most még itt. Csak kétszer egymás után van. Nagyon alacsonyban indultunk. Igen. Folyó medréből indultunk. De egyébként jó tempóban mész. Ja, most kényszerűség a megállás, mert official, hogy elvigye a drága időnket. Igen, mert azt kezdtem el mondani, hogy első és a hátsó világításnak is folyamatosan kell menni nappal is. Ami nem baj. Úgy, az jó. Jó, simán a világítson. A legkisebben. Maradj ott? Feri beállítja, mert ő jobban ismeri a gépet. Jó, maradj. Így. És itt a GPS, ami mutatja az útvonalat a Ferinek, és még a mászást is látja, hogy éppen hol tart az adott hegyen. Úgyhogy... Nem lyukálunk hozzá, mert... Jaja. Na, Missouriba egy ilyen autóm, mikor elment a Feri mellett, akkor mindig egy akkora gázfröccsöt adott, hogy még mi is bent az autóban majdnem kiugrottunk, úgyhogy azért az... Úgy elindulni, hogyha nem jön senki, oda begurulsz középre, aztán onnan föl, mert egyébként esélytelen vagy. Vagy egy kicsit visszább mész, és... Hát itt begurul, onnan Nyugi, már nem először biciklizik. Ezt mondom. A medve? Most mentek el a lejösségre. Igen. Úgyhogy napjaink azok így telnek, amikor... Hello. Amikor leapfrogos, azaz ilyen ráfutásos vagy hát ilyen megállásos lehetőség van frissítésre. A rootbookban, illetve a szabályzatban nagyon sok helyen meg van határozva, hogy mikor mit lehet csinálni. Ez nyilván forgalomfüggő, államfüggő, például Coloradóban most a verseny közben kitiltották a direkt követést, hiszen néhány autós panaszkodott, hogy nagyon feltorlódott a forgalom, és emiatt 5 perccel később ért oda az adott helyre. És akkor a verseny közben jött az üzenet, hogy akkor a leapfrogos kísérés lehetséges, még éjszaka is. Bár ezt lehet, az előző pontban már mondtuk, már ezt nem tudom. Ja, közben nézzük, hogy a Feri azért elég szépen mászik fölfele, és ami nagyon fontos, és megbeszéltük ezt korábban is, hogy próbál minél kisebb, vagy hát
gyengébb áttétellel menni, próbálja pörgetni. Most nyilván ezeken az emelkedőkön azért ez nagyon nehéz. Eddig azért ez a 100-110-es pulzus volt az átlagos neki. Szerintem azért a mai napon, hogyha visszanézi majd a pulzusmérőjét, akkor biztos talál majd olyan szakaszokat, főleg ugye a hegyek, völgyek közt, hogy az a pulzus tartomány egy kicsit följebb megy az napi átlagba. Ezt csak úgy nem lehet tekerni, hiába próbálja kimélni magát, az izomzatát, bármit, ez nagyon nehéz. Tehát, és egyébként azért gondoltuk, hogy most itt mutatjuk be ezt, mert nem kell olyan gyorsan haladnunk, mert azért vannak olyan szakaszok, egy sík szakasz, hogy még alig bírjuk bekeverni az italt, igaz? Vagy bármit. Hogy... Én a kamerával megmutatom a kis okosomat, meg hozzá a jegyzeteket, tehát de nehéz így kamerán keresztül. Tehát innen indultunk a 23,8, ugye ez mérföldet kell nézni, innen ugye amikor átmentünk a folyón, és akkor tulajdonképpen a valódi nagy emelkedő innen indult, és ez lesz majd a csúcs, és ugye itt írja is, hogy 8%-os emelkedő van 3 mérföldön keresztül. Ugye én ide ki szoktam gyűjteni azt, hogy mekkora emelkedések lesznek, mikor indul egy mászáshoz, mikor érkezik, ugye itt lábban értendőek a magasságok, tehát ugye ez egy 1440 lábas mászás, az nagyjából ilyen 450 métert szintet kell legyőzni, de hát azért egy 8%-os emelkedés az kőkemény, és ezt azért úgy érdemes nézni, hogy ez a 11. napja, hogy tényleg ilyen napi 16 órákat minimum biciklin van a Feri, nem akármilyen kihívás. És akkor ilyenkor, amikor a Péter elindítja az autót, akkor mindig megnézzük, hogy állunk. Ugye minden time stationnél lenullázzuk a kilométerórát. Ugye látom, hogy 26,9, akkor ide be is írom, hogy ott álltam meg utoljára. Ez azért fontos, hogy ha bármi történik, akkor nagyjából utána tudjunk nézni, hogy hol hagytuk el a Ferit, hol kéne neki most lennie. Volt már rá példa, hogy nem arra kanyarodott, vagy nem úgy történtek a dolgok, ahogyan azt előzetesen megbeszéltük, és ez mindig segít minket abban, hogy nagyjából legyen információnk arról, hogy merre kéne, hogy járjon. Ilyenkor ugye elindulunk, és nagyjából ilyen emelkedőknél én azt szoktam mondani, hogy mondjuk akkor ez a 15-20 percenként mindenképpen találkozunk a versenyzővel, mivel itt azért olyan de hosszakat nem megy, meg ez intenzívebb. Itt előfordulhat, hogy akár ilyen 2-3 kilométerenként is simán megállunk, de ez nagyban attól függ, hogy mennyire tudunk helyet találni a megállónknak. Meg árnyékost, persze. Igen, nekem ez az egyik nagyon fontos. Fekete az autónk, fekete az autó belseje, és azért tudni kell, hogy nagyon sok élelmiszert szállítunk, és a légkondival nem lehet annyira hűteni az autót, illetve hogyha betűz a nap, még a napi haladásba is ez nagyon nehéz, hogy frissen tartsuk az élelmiszert, hidegen tartsuk az üdítőt, hiába vannak a hűtőtáskáink, ez hamar átmelegszik, tehát amikor csak lehet, próbálunk árnyékban megállni. Nyilván vannak olyan időszakok, amikor nem lehet, most szerencsére ez egy olyan szép útvonal, ami tényleg, ahogy említettük az elején, nem csak nekünk jó, hanem a Ferinek is, hiszen szinte alig süti a fejét a nap. Ugye alapvetően, hogyha valaki esetleg végignézi az összes kis felvételünket, azt fogja látni, hogy hát csupa nyugodt, szép helyen bicikliznek. Nem, ezeken a helyeken mertünk felvételeket készíteni, meg azt a luxust megengedni magunknak, hogy nem 100%-osan a Ferire figyelünk. Sajnos rengeteg olyan útszakasz van, ahol nagyon rossz minőségű az út, nagyon nagy a forgalom, és nagyon kell vigyáznunk a Ferire, olyankor ugye általában direkt követés van, és abban nem fér bele az, hogy nagyon gondolkodjunk. Persze vettünk föl direkt követéses felvételeket, de olyan szakaszokon, ahol azért nem volt annyira vészes a helyzet. Főleg itt az utóbbi napokban már valahogy nem tudott ő se úgy figyelni a saját tájékozódására. Nagyon sokszor volt olyan, hogy utána kellett menni, elé kellett menni, hogy valahogy tudja, hogy merre kell haladjon. Nagyon látszanak ezek a napok, tehát mentálisan és fizikálisan is nyomot hagy ez a verseny. Ugye úgy hirdeti magát ez a verseny, hogy a világ legkeményebb vagy legnehezebb kerékpárversenye, és én azt gondolom, hogy amit én ismerek, amit én láttam eddig,
ebből a sportágból az alapján ez tulajdonképpen megállja a helyét. Ebben teljesen egyetértünk, hiszen itt tényleg nem csak a fizikális dolgok, amik közben játszanak, hanem maga a haladás, tehát nem egy körpályáról beszélünk, hanem tényleg napról napra, vagy akár tényleg óráról órára változik a környezet. Nem akarom elkiabálni, eddig szerencsénk volt attól függetlenül az időjárása, bár mondjuk néha jól esett volna egy kis eső, hogy az esővel nem kellett megküzdenünk, de azért korábbi REM teljesítések során azért voltak nagy esők is, amikor azért például egy ilyen úton lemenni egy esős időszakba azért az nem egy biztonságos dolog. Hát gyönyörű a kilátás, bár mondjuk minden nem sokat láttok ti a fák miatt, mi egy kicsit... Próbáljuk keresni a megállót, mert most már lassan tetőn vagyunk. Ugye a frissítőpontnál egy nagyon fontos kitétel még, hogy mindenképpen fölfele tudunk csak frissíteni. Lefele ugye akkor a sebességkülönbség, hogy egyrészt meg lehet csinálni, csak nincs értelme, tehát hogy az egy plusz megterhelés a versenyzőnek, nekünk is. Itt azért van forgalom is. Sokkal könnyebb egy emelkedőn, ráfutok és tulajdonképpen... Megpróbáljuk ezt, hát ha John nem jön ki, aztán küld el minket, mert azért voltak atrocitások, azt említettek, hogy Kansasbe, de volt nekünk egy atrocitásunk, egy emberkével, ott nem is gondoltuk, hogy az magánterület, de például a belső cseten, ahol ugye szokták kihirdetni a szabályvált, tehát az útvonalmódosításokat és egyéb dolgokat a szervezők. Ott például volt egy olyan is, hogy Missouriban volt, hogy megálltak egy helyen, kijött a tulajdonos, és akkor elhajtotta őket, mondta, hogy hát mivel hogy az előző bringások is tönkretették az ő füvét, tehát gondolom azért annyira nem hiszem, hogy tönkretették, mert általában azért itt normális emberek versenyeznek, és üvegeket dobáltak el, hát most nem tudom, hogy ebből is mi lehetett az igazság. De hogyha még egyszer valaki ott megáll, azt le fogja lőni, úgyhogy mondja meg a szervezőknek. Tehát, hogy ezért itt nem játék ez Amerikába, hogy tényleg a magántulajdon védelmét akár ilyen szinten is el kell fogadni, ami egyébként számunkra európai emberek, meg úgy gondolom, hogy normálisabb normák mentén élő emberek számára ez szinte nagyon furcsa, tehát, hogy hihetetlen. Mi volt most még ma reggel egy ilyen izgalmas dolog volt, megtaláltuk szerintem az útvonal egyik legjobb reggelizőjét, nem? Hú, hát az nagyon jó volt. Egy ilyen igazi amerikai reggelizőt, nagyon finom, ilyen tojásos, hamburgerhúsos szendvicset kaptunk, mellé legalább végre kerámia bögréből ihattunk nagyon rossz kávét, de Amerikában csak nagyon rossz kávét azért lehet találtunk jót itt. Igen, de... Azért a fogadás az nem áll olyan rosszul, hiszen... Hogy mit csinálunk itt, gyorsan lefrissítjük a Ferit, és akkor szerintem nagyjából ezzel a le is merül a felszerelés, a mikrofon, meg minden, de egyébként lehet látni a meredekséget. Vagy hát, hogyha úgy nézzük, ugye itt írják is a kamionok számára, hogy 9%, hát őket ez annyira nem szokta meghatni szerintem, se fölfele, se lefele. Most igazából azért nem full gázzal mentek az előbb azok a kamion, amikor a lakókocsink ment, mert mi lelassítottuk egy kicsit ott a beszélgetéssel. De ez a reggeliző, ez tényleg egy ilyen kis, mint a mesebeli világban, egy teljesen más világba csöppentünk volna, nem? Tehát egy ilyen, nagyon jó volt, egy ilyen, látszott, hogy a néni és a bácsi egész életében ezt csinálta. Ja, és akkor ez a kedvenc kombó, Crocs papucs zoknival, hiszen az utazás közben azért legalább ki tudom könnyebben venni a lábamat a cipőből. Nem túl divatos, de hát ki tudja. Tényleg Péter, neked hogy tetszik ez az autó, amivel élünk így? Hát nem tökéletes, tehát ez messze van a tökéletestől. Kényelmesnek kényelmes, de a versenyzésre első alkalommal ilyennel voltunk, akkor se voltam vele elégedett. Egy Chrysler vagy egy kis busz az sokkal jobb, hiszen annak ugye lehet eleve nem így nyílik az ajtaja, hanem ugye lehet tolóajtóval, az nagyon sokat segít, hogyha egy ilyen tolóajtó van hátsó ajtóként, hiszen sokkal akkor menet közben is, akár hogyha olyan dolog van. Nyilván nem lehet hozzányúlni a versenyzőhöz, zsebébe nyúlni, biciklihez nyúlni, semmi, de a kezébe akár könnyebben föl lehet adni bármi nagyobb dolgot, mint az ablakon kihajolva, illetve abba föl lehet állni, jobban lehet pakolni, ki lehet venni az üléseit. Nagyon fontos szerintem az, hogy megfelelő el legyen rendezve az autó. Most sajnos ennek a csomagtere is viszonylag alacsonyabb, emiatt nem olyan jól pakolható. Egyébként hétköznapi ember számára biztos jó lehet az élethez, meg kényelmes,
de úgy, hogy mint versenyzés szempontjából ez nem egy optimális autó. Most is volt reggel, hogy a Feri meg akart állni, meg is állt, egy fél órát aludni, amikor följött a nap utána, és igazából csak az első ülést tudtuk használni, még mondjuk egy Chryslerbe valószínűleg a hátsó ülést a szinte ki lehet venni az összeset, így egy ülés lett volna bent, akkor szépen vízszintesbe tudta volna magát helyezni az autóba, kényelmesen, és még mi is befértünk volna mellé, úgyhogy akár a biciklit is mellé lehet állítani. Szóval nagyon fontos egy ilyen autónál, az főleg egy ilyen versenyzésnél, hogy jól pakolható legyen ez az adott autó. Közben megteszed azt nekem, hogy töltesz az egyik kulatba, vagy átveszed a kamerát, akkor töltök én egy kis finom üdítőitalt, meg közben lehet el is kell innen menjél. Az sincs kizárva, igen. Válj el onnan. Persze. Addig beszélek én. Hát vannak ilyen kis dolgok, megjött Joe. Joe szeretné használni Ja, meg kéne fordítsam. Joe szeretné használni a portáját, van ez így, de aranyos volt, nem volt gond. Közben várjuk Ferit ezen az meredeken. Thank you. Egyébként nagyon eltérő, hogy viszonyulnak hozzánk az emberek. Vannak, akik nagyon kedvesek, nagyon aranyosak, megkérdezik, hogy honnan jöttünk, gratulálnak, érdeklődnek, és persze vannak olyanok is, akik csak azt látják, hogy valaki megzavarja az ő legnagyobb kényelmüket. Egyébként is jellemző Amerikára ez a kettősség, tehát egyrészt nagyon kedvesek az emberek, nagyon érdeklődőek, nagyon közvetlenek, de másrésztről viszont a kényelmük az mindent felülír, tehát mindent gépesítve csinálnak, mindent autóból akarnak megoldani. Ennek az egyik ilyen nagyon jól látható példája egyébként az, hogy a bankautomaták is úgy vannak megcsinálva, hogy autóval oda tudjál állni, és így tudjál készpénzt fölvenni. Úgyhogy igazából, amíg a kényelmüket nem zavarod, addig nagyon nyitottak, nagyon kedvesek, amint valami olyan történik, hogy az már nekik a komfortzónáikon kívül esik, akkor viszont azért elég morcosak tudnak lenni. És itt látszik, hogy tényleg hatalmas zöld területek, és szerintem ilyen maximum 2-3 naponta lenyírják. Mondjuk itt van annyi csapadék, hogy ez nem okozza azt, hogy utána egyből kiégjen a fű. Mi otthon ezt tennénk, és nem öntöznénk tényleg ugyanilyen intenzitással, akkor valószínűleg azonnal meg lenne ennek az eredménye. Illetve még egy apróság a fűvel kapcsolatban, hol vannak a vakondok? Igen. Peti, hol vannak a vakondok? Miért nincsenek itt vakondok? Átvitték az összeset Európában. Hozzunk nekik, azt mondom. Egy vakond túrás nem láttam, az én kertemben 500 darab van. De egyébként Indiánában egyetlen egyet nem láttunk, tehát tökéletes, hibátlan füvek voltak mindenhol. De azt nem hiszem, hogy 5 hektárt levakont hálóztak. Ezt én sem gondolnám. Tehát el nem tudom képzelni. De nem biztos, hogy ez így van. Na, akkor én el is búcsúzok a mai podcasttől, lefrissítem a Ferit, te még az utolsó néhány szót mondd el. És én föl is teszem a kérdést hozzá, hogy ne csak úgy magadnak beszélj. Tehát mit várunk a verseny végétől? Szerinted mi lehet az az eredmény, ami egyáltalán szerinted sikerül-e szintidőn belül beérni, és azzal, ahogy most állunk a versenybe, te mennyire vagy elégedett? Jó, ezt odaadom, és én megyek frissíteni. Melyikben mi van? Izzó van, meg víz van elvileg. Melyikben van a víz? Amire rá van írva. Fel van címkézve, elvileg abban víz van. Ja. Jó. Mert igazából ugye a kulacsok címkézve vannak, igyekszünk úgy tölteni az italokat, hogy egymás után csak ugyanolyan ital menjen, tehát van külön izzós kulacs, van külön. És most itt bármennyire furcsa, ez az első olyan motoros csapat, akin látunk bukósisakot hosszú idő óta, hiszen mióta Missouri-t elhagytuk, vagy sőt Missouri-ba ott szinte mindenki bukósisak nélkül nyomta, egy szál polóba. Most itt ez ritka, hogy főleg így, hogy mindenkin volt sisak, ez érdekes. Na, tehát a Karesznak a kérdésére, hogy válaszol... Ja, még bocsánat, még akkor befejezem itt az előzőt. Ugye van 2 izzós kulacsunk, 2-3 vizes kulacsunk, akkor van ilyen, hogy kólás kulacs, abba töltjük a kólát, egyéb más ilyen édesüdítőket. Van egy kakaós kulacs, hiszen a Feri nagyon szereti a kakaót is inni, egy laktózmentes kakaót szokott inni néha. És
Ja, még a sört is a kólás kulacsba töltjük, hiszen van alkoholmentes sörünk, találtunk nagyon frankókat, ipát, tényleg itt ennek ugye kultusza van az alkoholmentes söröknek, és nagyon-nagyon finom alkoholmentes söröket találtunk, ezeket nagyon szereti a Feri. Akkor ugye a Karesz kérdésére válaszoljak, hogy mikor fogunk beérni és hogyan, ugye azt, ahogy említettem, valószínűleg ez a 12 nap környéke lesz. A szintidő ebbe a korosztályban, hiszen a Feri ugye idén 60 éves lesz, 12 nap, 20 óra, 21 óra. Kaptunk még az első nap egy büntetést, hiszen a lakókocsi de ténylegesen véletlenül egy rossz útra kanyarodott, és ott még nagyon figyelték azt, hogy az elkerülő úton haladjunk. Tehát akkor igazából azt mondjuk, hogy 12 nap 20 óra alatt kell teljesíteni. Jelen állás szerint úgy tűnik, hogy ez bőven meg lesz. A Feri vezet ugye a 60 éves korcsoportot, vagy korosztályt. Nagyon jól halad. Most úgy tervezzük, hogy tényleg, amit említettem, hogy próbáljuk a pihenőidőt azzal is csökkenteni, hogy nem használjuk a lakókocsit. Mármint, hogy a Feri minimálisat fogja használni, max. Egy főétkezésre, esetleg egy lezuhanyozásra, és akkor megyünk is tovább, vagy tényleg egy minimális alvás ott, és akkor utána inkább az úton alszunk többször, kevesebbet, hiszen ez is nagyon hatékony tud lenni, főleg ebben az időszakban már, amikor teljesen mindegy az, hogy 5 órát alszunk, 6 órát alszunk, 8 órát alszunk, sokkal többet ér egy 10 perces, 20 perces, vagy esetleg tényleg egy órás, másfél órás alvás, hogyha jó időben van, hiszen a lakókocsi azért valamennyire köti az embert. Eddig ezt egy kicsit elhibáztuk, hogy főleg Time Stationre ment a lakókocsi, és úgy próbáltunk elhelyezkedni vele, de az látszik, hogy azért nem feltétlen annyira jó helyek ezek a Time Stationok, például tegnap, mert volt szerencsénk vele, hogy tényleg nagyon jó helyen, árnyékban, tényleg kellemes környezetben volt a Time Station, de most a tegnap ez egy benzinkút volt, ahol okátta a hős meleget az aszfalt, és ugye kamionok voltak, azok zúgtak, buktak, illetve hát nyilván egy benzinkútnak azért, főleg itt Amerikában van egy különleges szaga, ami azért az embernek az órát eléggé tudja bántani, de ezzel lehet még egy kicsit változtatni a jövőben, hogy nem feltétlenül Time Station-ön kell aludni a lakókocsival, vagy lenni, vagy pihenni a segítő személyzetnek sem, hiszen tényleg árnyék sincsen nagyon, hanem meg kell keresni, hogyha van rá mód, olyan parkolókat, ahol hűvösebb van és árnyékosabb terület. Feri mindjárt fölér itt a tetőre, nagyon jó erőben van, iszik egy utolsót még mielőtt fölér. Ennyi. Akkor majd valamelyik nap még be fogunk jelentkezni, és igyekszünk majd a Ferivel is közös podcastet csinálni majd a beérkezés után. Sziasztok!